Sziasztok, itt vagyok egy újabb Hex Empire-ös videóval, és akkor hát kezdjük is el a játékot. Igazából ez alá a videó alá nem akarok zenét berakni, mert múltkor is nagyon nehéz volt zenét találnom alá. Tehát akkor kezdjük is el a játékot, mint ahogy ezt előbb is mondtam. Most beszélünk a régi videókban is, tehát ugyebár Panama City a fővárosunk, és Redóziával vagyunk. Hát egy jó 15 perces kattingatás után sikerült kitalálnom, hogy át legyen ez a map. Egyszer ugyanis elkattintottam véletlenül a pirosat, rámentem a random map. Szóval utána kellett, hogy 10 percet várnom, hogy bejöjjön. Hát ez a viszonylag normálisnak tűnő map, tehát nagyon erőt végig. Ilyen közepesek úgymond egymással. Azt akartam, hogy amíg én üzöm a pirosat, se győzze, addig ő se győzze le a zöldet vagy a kéket. Mert easyben vagyok, csak legyőzöm már. Mellett döntöttem, hogy nem lesz videók, a bőrön folyamatosan felülnek. Ezt nem tudom kell letölteni, de mindig ott belőtt kőfő, és tehát itt kijönne ilyen össze-vissza minden. És ezt így nem lehet felvenni videóra, mert egyszerűen mindig le kell állítanom akkor a felvételt, hogy legalább élvezni lehessen a videót. Mert hogyha meg nem állítom le, az a baj, tehát... Na minden, ezért nem szobozban, mert mi sakik hoz vele. Csak ugyebár nagyon sok hirdetés felugrik a böngészőmben. Hiába próbáltam Operát, Mozillát, megpróbáltam még, ugye a Kormot is próbálom, de mind a három böngészőben felugranak a hirdetések. És bárban nem talál felet, ahol ki lehet. Tehát át lehetne állítani egy hirdetés sajnos böngészőmben. Na mindegy, hagyjuk is. Most pedig akkor foglaljuk el a lilát. Igen, már látni, hogy a zöld nagyon terjeszkedik. Úgy mindegy, nezem. Tehát ja, már itt is egész kis sereget alkotott. Pedig easy játszok, és ugyebár nem szó. Volt egy Norbert, 15 semmire, nem csak ők foglalják. Azt felöltem. Igazából azt még ugyanúgy kamerával vettem föl, tehát nagyon nem lett volna izgalmas sem, meg semmi jó nem lett volna benne. Nős hát egy fokkal foglalásokat, már nagyon elemény van. Hát, de végül ezt választottam. És bocs, hogy most szipogok, meg minden, ugyebár reggel van. Ja. Igazából minden bizonnyal már láttátok a vlog videómat, hogyha nem nézzétek meg, abban mondtam, hogy lehet, hogy lesz. Lehet, hogy lesz Hex Empire videósorozat. De amellett döntöttem, hogy nem. Szóval nem. Nem Hex Empire, hanem Ikariam, hogyha Hex Empire-t mondtam, azért bocs. Szóval értitek, hogy miért nem végül is, mert ez a sok hirdetés engem is bezavar a játékban, meg titeket is bezavarna, abban, hogy nézzétek a videót. Ez így nem jó. Tehát igazából akkor semmi értelme nincs játszani. És bocs, hogy különben eltértem a játék témától, közben már itt nagyban hazárdírozik Greenland is, meg én is. Kicsit, vagy mi? Akkor úgy fog lépés. Ja, meg mit csinál itt? Tankozik. De különben újra elesett Amsterdam, tehát igazából értelme nincs. Volt. Nagy bajok lesznek ott, mert mi felömül. És jönnek. Hát megfelejtettem. Igazából voltam alá. Hát például ez. Jaj. Hát még mindig nem, ezt is látjátok, hogy még mindig nem, még mindig egy élete maradt itt.
Antananariavo. Nem tudom mi a neve. Antananarirávóban. Megint rosszul mondtam. Antananarivo. Szóval ja. Oké. Glasgow. És most meg rám szabadított a tankokat, mi? De kis izé... Oké. Valahogy hátba kéne támadni. Hát ezzel meg kéne csinálni, minden sinnába támadni. Igazából a kék segítségével, mert egyedül ez nem menne. Így közös erővel letámadjuk, ugyebár elfoglaljuk, és aztán én meg a kéket lemészárlom. Igazából ennyi lenne a lényege a taktikának. Foglaltuk. Akkor elfoglalta vele hanó. Mert visszarohan. Na, akkor hát szerintem ez így ennyi lett volna, majd mindig egy lépést így ráfordítok. Kell foglalkozok, hogy megpróbáljuk lerohanni, mert látom neki már 99-5 tankja van, meg 87 elégetés is volt. Hát valószínűleg szódott. Már Amsterdam is az övé, tehát ráállunk, akkor lerott. Akkor is nem fordít el, és bár tud foglalkozni ebben is, tehát... Most is ugye Minsk, innen is elindulhat már, meg Amsterdam is már miénk, úgyhogy Szeulból is majd indíthatunk katonákat. Ez jó, szerintem 99-6. Már elég körjözzek, szóval szörnyű, amelynek működik. Rendben, most itt viszonylag erős védelmi rendszert fel tudtunk állítani, és ezzel majd lerohanjuk Vietnámot. Igazából Vientiane. Azt nem tudom, igazából Velence, nem tudom. Oké, hozunk azt, hogy lerohan őt. Egy kicsit Amsterdamnak, mert már megint jön a katonáival. Ugye Viktóriában nagy kikötői vannak itt. Hát ugyanezt a kettőt most sikerült elfoglalni, de az kevés. Mindegy, én megyek előre. Foglalok. Ezt álljuk, és most elhagyjuk csak a magba. Ágyom, meg elindul. Oké. Akkor szorítsuk be. Addig törjünk előre. És bolyog is. Úgy ki nagyon tudják megtakarítani. Már megított est rá. Rendben, ezt már elfoglaltuk. Itt akkor tovább megyünk. Itt törünk. Anna. Ez igen, szóval már megint. Már megindított a támadását. Szóval már megvan a gondunk. De ezek ugyanúgy előre lett. Is levittük eléggé az életét. Ja nem vittük le. Ja, csak a felét vittük le neki, persze. Na jó van, mindegy. Közben már a kikötőimet is nagyon el akarják venni, meg közben a kék meg is indítottak. Szóval elég vannak itt. Az erőművelet nem ült olyan a szvár. Van tankol, mi az ennyi? Erős tankjaim, és én is le tudom rohanni őt. Na mindegy, szerintem a videó első fele ennyi lett volna, akkor mindjárt visszatérek ugyaninnen. Igazából arra jöttem rá, hogy teljesen fölösleges ezt mondanom, hogy a videó első fele, meg második felére kellem. Hát jó. Igazából is csak nincs is át. Jaj. Az a lényeg, Guatemala City-t azt megtartjuk, és aztán utána már könnyebb lesz, mert végül is helyben teremnek az embereim. És most meg akarom neki szakítani, mert Madin
Hiszi, hogy én akarom a tervét, arra hajtok, csak ő ezt nem tudja, mert buta. Jaj, oké. Akkor most már viszonylag bevédtük Guatemala City-t, és várjuk, és ez mivel nagyon, mint azt vártuk. Így és így. Tehát Plovdivot is. És ezt a tankkal meg nem tudja semmelyik válaszomat most lerohanni, mert ugye be van védve. Tehát ez is egy taktika. És... Tehát most nagyon próbálom itt magát erősíteni. Hát egyenlően jaj, még állunk. Mindöttő sem a szán, és így ennyi jónak. A neheze, hogy nagyon szedni ott meg igaz, mert ezt kell videót újra csinálni, tehát nem ilyen 5 perc. Már túllépni a 30-at, azért nagyon túllépni a 30-at, akkor inkább 2 félbe szakítom a videót. Tehát tényleg. Úgy, mint ugye régen is csináltam, 3-20 perces részt raktam föl. Hát nagyon össze kell most szedni magunkat, hogyha le akarjuk győzni a veszedelmes Blugédiát. Ugye belül folyamatosan jön a tankokkal, én meg... Jaj, bocs. Ez itt bejött. Én meg hát nem tudok mit csinálni. Neki könnyű, persze, hiszen vannak városai. Most áldozatnak bevetem, közben itt hozom az újabb és újabb erősítéseket, de ez semmi, mert vannak hása van kezdelni. Rá, hogy fogyasztva. Itt most 3 lépésen még van, akkor Minskből is megindítjuk. 99. Neki meg ilyenek vannak, szóval most már mindjárt Asszunciót is elfoglalom, hogy azért még kevesebb legyen neki. És nekem újra 99-es. Megérkezett az első erős. Tartunk. Akkor viszont küldjük az újabb és újabb erősítéseket. No. Megérkezett a második erősítés, de még a harmadik mindig úton van. De ez meg se fog érkezni, mert végül is útközben fog találni. Jaj. Közben én majd küldöm az újabb erősítéseket. Na, eléggé jól itt elfoglaltuk ezt a területet, de itt hiába küldöm az erősítést, mert innen kell majd megindítani valóban azt a támadást. Szóval elég nehéz dolgunk lesz nekünk. Elég nehéz, most már innen is azért küldöm Innen is már küldöm a katonákat. Viktor kizárt győlem. Tehát minden kiszokott, tehát mindenki, hogy győzünk. Tehát kizárólag csak is győzhetünk, tehát valami ilyesmi, nem nagyon tudok angolul. Oké, akkor menjünk át Donetsk. Mi a neve? Oké. És igaz, akkor szoktak ki lehet, róla őrzünk, vagy valami ilyesmi. Lerohanjuk, látjátok? Így kell ezt csinálni. Ja, még van egy lépésünk? Akkor lépjünk egyet. Nézzünk meg, például itt, hogy nem maradjon egy üres lyuk sem a területen. És mindenét elfoglaljuk neki. Így? Csak ott semmi nincs. De most igazából érzünk el vele. De én ebben akarom, hogy lerohan. Én is. Na. Igazából elszórakozok itt. Na akkor. Most rohanjuk le a kéket, és ezennel szakítsuk is meg a játszmát. Sikerült a map. Neve 502 vagy 1012 ma 48 körbe kerül játszanunk. És hát igazából easy játszottam. Nekem tetszett a map. Igazából volt. Ugye nem tudom volna könnyű. Kicsi szigeten egy különló város akkor már sokkal könnyebb lett volna neki a játék. Tehát
akkor igazából lehet, hogy még 10 percet kell számolni a járomát, akkor igazából nagyon. Tehát én játszottam úgy, hogy ugye megint csak piros voltam, már mindenkit elfoglaltam, és nem mindenkit, csak a lilát meg ugye a pirosat, és volt egy különálló kis szigetecske, úgymond. Talán itt volt egy nagyon picike összekötő, de itt is különálló szigetből. Na mindegy. Szóval volt a kék, fővárosa volt Madrid. Ez igaz, rá nehéz volt mappot választani magamnak. Szóval légy szíves, írjátok meg